Jó. Kik vagytok? A mesemarók vagyunk. A Fekete István Vörös Marti Mihály általános iskola és gimnáziumból jöttünk. A harmadik B osztályosok vagyunk. És a sok nevű királyt fogjuk előadni. Mese, mese, mátka, pillangós madárka, ingó, bingó, rózsa, jöjjen mese szóra. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy kiló. Szép, ügyibe való volt az a király, annak is volt, amit a tejbe a pikcsot. Mert hiszem azt, hogy volt, és mikor, miért nem, a jó Isten tudja, én nem, a szomszéd király nem adta neki a lányát. Hely megszégyeli magát a király erősen. Szállást vett egy vendégfogadóban, és onnét 4-3 hétig ki sem mozdul. Gondolkozott éjjel-nappal. Jaj, mit is csináljak? Nem lesz ez így jó? Hogy tudnám megleckéztetni a királyt? Megvan! Felöltözött borbélegényre, és úgy ment a király palotája elé. Be akar menni az első kapus, de a kapus megállítja. Hé, atyafi! Megállj! Hogy hívnak? Engem? Pálinkának. Pálinkának? Eltakarodj innét! Megy a királyfi a második kapuhoz. Mit akarsz? Hogy hívnak? Ilyes valaminek? No, ilyes valami nevet sem hallottam még. Mit? Jó lesz, ha elkocsmodol, mert látom, hogy nem jó baj lesz. Elkocsmodik a királyfi, és a harmadik kapunál is szerencsét próbál. De ott is megállítja a kapu. Hogy hívnak? Négy hét előttnek? Ilyes valami nevet sem ezelőtt nem hallottam, sem ezután nem hallok többet. Mit akarsz? Mi a mesterséged? Borbély legény vagyok, meg szeretném beretválni a királyt, és meglátja, úgy még senki nem beretválja. Megemlegetné halál a napjáig. Hát, ha olyan híres borbély vagy, akkor csak ered. Jó helyen lesz a királynak. Nem megy a királyfi, de nem megy a királyhoz meg, hanem először a az én nevem kicsim szakács néz. Ó, hogy a macska rúgja meg, de különös neve van. Itthon van-e a király kisasszony? Itthon vize lelkem, ki sem mozdul a szobájából, sír éjjel-nappal. Ugyan miért sír? Mert nem akar a királyt. Itt jár 4 hét. No, én pont a királyfitől jövök, levelet hoztam a király kisasszonynak, s meglátja, megvigasztalódik, elolvassa. Nem vigye lelkem, vigye. Szakásznél nem tettem, de a királyfi visszafordul az ajtóból. Mi lesz, ahogy sorra kincsem szakácsné? Túl rossz éves lelkem. Majd még visszajövök. Csak jöjjön, várom. Megy a királyfi, keresztül sokkörünk a 24-ben. Csak ugyan igaza volt a szakácsnéne, a király kisasszony még most is sírt, vörös volt a szem a sok sírásról. Jó napot, szomorú király kisasszony! Jaj, ki vagy? Mit akarsz? Túlos rétes vagyok. Túlos rétes? Hát még ilyen nevet nem ettem világ életemben. Miért jöttél túlos rétes? Nézd meg, jó király kisasszony, nem ismersz meg? Jaj, hogy mertél idejönni, ha apám már tudja világ életemnek, s a tiédnek is? Most mit csináljon? Nem volt szíve elkergetni a királyfit. Beszélgettek egész nap, édesen, kedvesen, hogy és miként lehetne megfordítani a király szívét. Este aztán elbúcsúztak egymástól. Sem neki, sem a király kisasszonynak nem jött állam a szemére. Reggel aztán bemegy a királyfi a királyhoz. Hogy megyek az útvari borbénak, mert úgy érdekel, hogy még senki nem beretlátunk. Mit akarsz? Hogy hívnak?
Ilyes valaminek hívnak felséges királyom. Meg szeretném beretválni, és meglátja, úgy meg senki nem beretválta, hogy én. Hát, ha olyan híres kollégod, akkor nyírd le a hajat és beretválni. Ha megtetszik a munkád, új dolgot tesz az én izgalomban. Leül a király, a királyfi van írásnak lát. Holnap legyen a ti vendégetek,